ghost town. Na sziasztok, én Dara vagyok, és Slither.io 3. Aztán 3. Igen, 3. És Dancsi 6. Most könnyen írok, mert világítós billentyűzetem van. Megegerem. Ma kaptam. És 25-én nyereményjáték. És aki nyer, az 900 B-t fog nyerni. Nem jössz be elém, te kis húzó. Ki ez? Ó, tényleg 900 B, az jó. Ja. Annyi lesz a nyeremény. Az durva. Nem hiszem el. Az igen. Nem! Jössz be elém. Kityau! Fú, de durva! Jó, nem tudtam reflexből elkanyarodni. De nagyon béna vagyok most Slither.io-ban. És köszönöm a 16 subot, azaz feliratkozót. És hát köszönjük Gármaháróval együtt. Én is köszönöm. Ja, és Kiki Gold is köszönjük. Ó, mi ez? Valakinek ott nem hiszem el. Én nagyon béna vagyok most. Na jó, ez hülyeség volt. Hello. Itt vagytok? Aha, videózok! Nem! Hol vagytok, vagy mit csináltok? Én Slither.io-t videózok. Közben itt van Hatux, azaz Boti. Köszönj már be. Hello. És Kiki, te hol vagy? Elment fürödni. Mi az, nem kellett volna bemondanom videóban. Yeah, valakinek neki ment. Fú, milyen hosszúk leszünk most. Nem hiszem el, hogy... De hát itt meg se tudtam volna fordulni, könyörgöm. Úristen, az biztos fenn van a top listán. Utána jössz Minecraft. Nem tudom, lehet. Legendary. Már itt ülök a vadonba, és itt vagyok. Itt ülök a vadonban. A Általán is a szövegvezetek, vagy nem. Jó, bánya kéne. Bánya. Nem! Hozzá se ért, hallod, és megdöglök. Miért dobtam el? Hopp. Pá. Elkezd Skywars-ot, nem jössz? Nem, hogy mondom, Slither.io-zok. És mi van? De cow. Mi? És kit érdekel? Hát bazd meg, nem fogom abba hagyni. Azt videózom, ez a folytatása. Már Ja, kiírtam 2 like és folytatás, és most folytatás van. Mert összegyűjt a 4 like, és ne kerítsél be, kérlek! Na jó, akkor így fogok izélni. Nem kerítesz te engem be, köszi. Nem hiszem el, hát ilyen béna vagyok. Komolyan. Nagyon béna vagyok most. Azt mindenki Akkor tudta, milyen meg jól nyomtam Marcival. Mi? Azt eddig is mindenki tudta. Jaj, mert te mintha jobb lennék, komolyan. Hát én nagyon jó vagyok. Hát azért nem sokkal vagy jobb.
De ilyen szűk helyen ki se Majd lehet. hívjál, oké? Ok. Akkor Azt befejezem, aztán hívlak. Ha befejeztem a videót. Oké, sziasztok. Cső. De nem hiszlek el. Nem győz belém. Az igen. Majdnem meghaltam. Akkor is megdög lesz. Ügyes voltál te kis hülye gyerek. Nem hiszem el, komolyan. Hát ez nem igaz! Sose fog felkelülni a top listára, azt most megmondom. Egy útcsó menet. Vagy meg lesz még egy, de azt nem biztos. Ilyen bénasággal nem biztos. Edd már meg, könyörgök! Jó. De mi az, hogy elfordulsz? Nos, hát akkor ilyen bénasággal ennyi lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, és ezt köszönöm, én voltam. Sziasztok! Most Kiki és Hotux nem tudják köszönni, mert elment. Na, sziasztok! Linkek a leírásban!